Itt Szekszárd egy forgalmas részén a főúttól nem messze verte ájútra a hajléktalan áldozatát egy férfi még tavaly. Néhány perccel korábban együtt ittak egy padon. A hajléktalan viszont zsebre tette a támadó cigarettáját és az öngyújtóját, ekkor szabadultak el az indulatok. Több alkalommal megütötte a fejét. Ezt követően a padon ülő sértettet kétszer fejbe is rúgta, a második ütéstől a sértett a padon eldőlt, majd az ekkor már maga tehetetlen sértett bántalmazását a vádlott tovább folytatta, úgyhogy ököllel még több alkalommal a padon fekvő sértett fejét megütötte. Az addigra már ájult hajléktalantól végül visszavette a tárgyait a támadó és elsétált a helyszínről. Az áldozat olyan súlyosan sérült, hogy a kórházban sürgősségi műtétet kellett rajta végrehajtani. Az erőszakos támadó azóta már börtönben van. A vádlott többszörösen büntetett előéletű, visszaesőnek is minősül, és egyébként ezt a cselekményét az ellene korábban folyamatban volt büntetőügyben kiszabott szabadságvesztés hatája alatt követte el. Nem ez az egyetlen erőszakos bűncselekmény, amiben hajléktalan az egyik érintett. Hatalmas vértócsa nyomai az egyik szekszárdi panelház előtt. Április végén szúrt nyakon itt egy hajléktalant egy szintén otthontalan társa. Fertőtlenítő felmosószer az épület előtt és vizes vödrök néhány méterrel arrébb. Az itt lakók órákon keresztül takarították a két hajléktalan férfi dulakodásának nyomait. Hallottuk, hogy megszúrták vagy leszúrták, ennyit hallottunk reggel. 7 órakor rendőrök helyszíneltek. A megszúrt férfi végül csak a szerencsének köszönhette, hogy nem halt bele a támadásba. A másik hajléktalanról úgy tudjuk, azóta már újra Szekszárd utcáit járja. A hajléktalanok okoztak közbiztonsági problémák kezelésére a szekszárdi önkormányzaton belül májusban külön munkacsoportot állítottak fel. Ebben a közterület felügyelők mellett rendőrök és szociális munkások is részt vesznek. Az a feladata, hogy erre a kérésre valamilyen megoldást találjon. Nincs erre forgatókönyv előre, hogy mi lenne jó megoldás, ezért ennek a csoportnak kell kitalálni, remélem meg fogják találni a megoldást, úgy néz ki, hogy igen, és akkor talán visszatért az élet a régi kerékvágásba ebből a szempontból is, hogy nem fogják végzelni többet a hajléktalanok, a szekszárdiakat. A hajléktalanok Szekszárdon főként a központi területeken okoznak gondot. Az üzlettulajdonosok szerint például rendszeresen a boltok elé piszkítanak, amit a vevők is szóvá szoktak tenni.